picia rano, kawę, herbatę chcecie? Would you like coffee or tea? Zawsze 42, proszę.没得问拿清。不是因为来到火球了，来到火球了，我手开始了。啊。Coś do picia rano, kawę, herbatę chcecie? Would you like coffee or tea tomorrow?
Armada. Zónázó vonat indul, Monoron át Ceglédre 9 óra 3 perckor a 15. állomásról. A vonat csak S70-es személyvonat indul, Gödön át Vácra 9 óra 15 perckor a 7. állomásról eladni. Intercity Train Nyírség departs for Nyíregyháza via Cegléd, Szolnok, Debrecen from platform 10. A Gödön át Vácra közlekedő S70-es személyvonat 5 perc múlva indul a 7. állomásról. Platform 10 at 09:23. The train stops only at Zugló, Kőbánya Kispest, Szerihegy, Cegléd, Szolnok, Püspökladány, Hajdúszoboszló and Debrecen. The train is only available